Nem olyan régen még Madérát hasonlítottam Hawaiihoz. Bár ezzel nem mindenki értett egyet. Mint Hawaii. Igaz, még nem voltam, de gondolom ilyesmi. Ezért úgy döntöttem, hogy nézzük meg Hawaiit is. Hawaii az a hely, ami mindenkinek rajta van a bakancs listáján, de vajon tényleg megéri, tényleg annyira szép, ahogy mindenki azt gondolja, vagy csak túl van hype-olva? Gyertek, nézzük meg együtt! Meg is érkeztünk Hawaii-ra, és most vesszük fel a bérelt autónkat, és itt az autó. Hogy őszinte legyek, mivel életemben először ültem egy Mustangban, így nem nagyon kameráztam. De a reptérről közvetlenül a szállásunkra mentünk, ami pedig Waikikin volt. A szállásunk egyébként egészen jó áron volt, ugyanis 6 éjszakára mindössze $800 fizettünk, viszont a parkolási díj nem volt benne az árban, ezért az még naponta $35 volt. Úton vagyunk a Lanikai Beach felé, és megálltunk reggelizni itt a Big Cityben. Nagyon jó volt a kaja, úgyhogy ezt mindenképp ajánlom. Na de most már folytathatjuk is az utazásunkat. A Lanikai Beach egyébként Oahu keleti partján fekszik, és nemhogy Hawaii, de a világ egyik legszebb partjának tartják. Na, itt vagyunk a Lanikai parton, és hát ez elég jól néz ki. Gyönyörű. Tényleg, nézzétek meg. Kicsit füvi, de jó. Egyébként ennek a partnak a neve Hawaii nyelven azt jelenti, hogy a mennyei tenger, és hát őszintén szólva én nem is csodálkozom, hogy miért hívják így, ugyanis ez a hely tényleg csodálatos. Viszont ebből kifolyólag néha elég zsúfoltá tud válni, és parkolóhelyet sem egyszerű találni, de ettől függetlenül mindenképp megéri. Na de most már folytassuk is a sziget felfedezését. Át is jöttünk egy másik partra, ez itt a Waimanalo, és hát ez is nagyon durva. Ez is gyönyörű. Ezek a színek és a sziklák. Csodálatos, de tényleg kicsit szeles, de nagyon szép. Nekem nagyon tetszik. Ez a part egyébként nem csak gyönyörű, de kiváló helyszín lehet például bodysurfözésre is, ugyanis vannak hullámok és sokkal szelidebbek, mint a többi partszakaszon Hawaiion. Viszont áramlatok azért itt is előfordulhatnak, úgyhogy érdemes odafigyelni azért. Strandolás után általában mindig jól megéhezek, úgyhogy muszáj voltunk megállni és kipróbálni egy jó pokebolt. És hát nehezen tudok ennél jobbat elképzelni, mint egy jó poke egy ilyen gyönyörű kilátással. Egyszerűen imádtuk. Itt vagyunk a Sandy Beach-en, egy igazi szörfös hely, teli van helyiekkel, tök jó hangulata van. Fürdésre nem túl alkalmas a part, ugyanis teli van áramlatokkal és elég durva hullámokkal, de nagyon-nagyon kis kellemes hely. Mi viszont kezdünk rommá égni, úgyhogy behúzódtunk ennek az egyetlen egy pálmafának az árnyékába. De megint csak így jár az, aki nem tesz magára naptejet. Nem túl felelősségteljes. Igaz? Igen. Talán nem ez volt a legszebb part Oahun, de az biztos, hogy ez volt a leghangulatosabb. Fiatalos, laza, de mégis tele energiával. Mi itt éreztük a legjobban azt az igazi hawaii életérzést. Na, eljöttünk a Ho'omaluiha botanikus kertbe.
de sajnos 4-kor bezárják, és 4 óra 2-re értünk ide, úgyhogy ezt majd holnap megnézzük. Na, menjünk akkor Waikikire. Na, itt vagyunk Waikikin, hát pedig azt kell, hogy mondjam, hogy nem ez lesz a kedvenc partom, ugyanis teli van emberekkel, nagyon turisztikus, igazából csak egy amerikai nagyváros, tehát nincsen lelke a helynek, hogy úgy mondjam. De nem volt ám ez mindig így, ugyanis régebben ez a Hawaii királyi család privát strandja volt. A ma ismert forma pedig már egy mesterséges, homokkal feltöltött turista paradicsom. Viszont innen indult Duke Kahanamoku is, az az olimpiai bajnok, aki nem csak a szörfözést tette világhírűvé, hanem egyszer 8 ember életét is megmentette a deszkájával, amikor felborult egy halászhajó. Így nem csoda, hogy hősként tisztelik itt Hawaiion. Ha itt Waikikin jártok, van egy nagyon jó karikatúrás, elég híresek TikTokon is, és YouTube-on is. Itt vannak a H&M előtt, és csinálunk mi is magunkról egy jó karikatúrát, ha már itt vagyunk. Azzal egyébként érdemes számolnotok, hogy ez nem egy rövid program, ugyanis mi kb. 2,5-3 órát álltunk sorba, mire sorra kerültünk. És mindezek mellett pedig bár adományalapon működnek, mégsem egy túl olcsó program, ugyanis a javasolt adomány fejenként az minimum $40, így a nap végén nekünk ez $100 került. De őszintén szólva még így is nagyon megérte, hiszen ez egy olyan örök emlék, amire bármikor, ha ránézünk, mosolyt csal az arcunkra. Igazából egészen jól eltalálta ezt a rajzot. Bár mondjuk 2 hét terápiába tellett, hogy földolgozzam, amit láttam, de mindegy. Ezt a napunkat pedig Oahu északi partjának felfedezésére szántuk. Viszont útközben van egy nagyon fontos történelmi helyszín, úgyhogy ezt nem hagyhattuk ki. Itt vagyunk Pearl Harborben, ingyenes a belépő, bár a parkolásért, hogyha közvetlenül mellette akartok leparkolni, akkor azért fizetni kell $7, de mi találtunk a parkoló mellett egy parkolót, ami ingyen van, úgyhogy be tudtok jönni, meg tudjátok nézni a tengeralattjárót, meg hát sétálni egyet itt Pearl Harborben. Ja, és nagy táskát, sőt mi több, övtáskát sem tudtok behozni, aminek a díja, hogyha le akarjátok rakni, $10, úgyhogy csak egy kis kamerát hozzatok be magatokkal, parkoljatok jó helyen, és akkor ingyen lesz. Pearl Harbort egyébként 1941. december 7-én bombázták le a japánok váratlanul, és tulajdonképpen ez sodorta bele a II. Világháborúba az Egyesült Államokat. És valójában 1945-ben erre válaszul dobták le az atombombát Hiroshimára és Nagasakira. Innen pedig folytattuk az utazásunkat a North Shore felé. Átjöttünk az északi partra. Ez itt mögöttem pedig a Banzai Pipeline, ami a hullámairól híres. Hogy elég nagy hullámok vannak, és pro-szörfösök járnak ide gyakorolni, és versenyezni is. Csomó szörfös bajnokság szokott itt lenni. Látjátok, tényleg nagy hullámok vannak. Én az előbb megpróbáltam bemenni, de nagyon durván kimosott, és bevittem magammal az egyik kamerámat, ami most már az óceáné. Úgyhogy vigyázzatok, saját felelősségre menjetek be, és óvatosan, mert durvák a hullámok.
Ez itt pedig egy másik gyönyörű part, a Hukilau part. Ide is mindenképp megéri eljönni, mert elég jó. Na de mielőtt folytatnánk, van egy-két dolog, amit muszáj megemlítenem. Sokan amúgy azt gondolják, hogy a turizmus csak jót tesz Hawaii szigetének, de a valóság az az, hogy az őslakosok egyre többször képtelenek a saját életüket fenntartani a szigeten. Az árak az egekben vannak, a béreik pedig alacsonyak, így nagyon gyakran kiszorulnak a saját szigetükről. És hát ez természetesen kihatással van a turistákhoz való viszonyukra is, így nem mindig érezni azt a híres Hawaii vendégszeretetet, de hát őszintén szólva megvan rá az okuk. Mindezek mellett a helyiek sokszor nem viselik jól a tömegturizmust, ugyanis a turisták hajlamosak nem tisztelni az anyaföldjüket, és például az állatokat fogdosni, a teknősöket a parton annak ellenére, hogy nagy betűkkel ki van írva, hogy ne érj hozzá, vagy pedig olyan helyekre másznak föl, ami tiltott, például a Starway to Heavenre. Ez itt pedig a Ho'omaluiha botanikus kert, ahova ingyenesen be tudtok jönni, és királyképeket lőni. A hely neve Hawaii nyelven egyébként azt jelenti, hogy a béke megteremtése. És hát őszintén szólva ennél nyugodtabb helyet nehéz lenne találni Oahu'n. Tiszta Jurassic Park. Még egy kis érdekesség, hogy eredetileg ezt a helyet nem is a turistáknak építették, hanem árvízvédelmi szempontok miatt. Viszont mára már talán ez az egyik legbékésebb és legfotogénebb része a szigetnek. Úgyhogy én kimondottan szerettem ezt a helyet. Ez itt pedig a Kaulai part. Kicsit sokan vannak, de elég jól néz ki. Oahu szigete egyébként nem túl nagy, így viszonylag könnyen és gyorsan körbe lehet járni a szigetet. Itt vagyunk a Halone Blowhole-nál, és lejöttünk a partjára. Ugyanis ezen a parton nagyon gyakran lehet találkozni teknős békákkal, ezért úgy gondoltuk, hogy megnézzük mi is. És bár a parton nem találkoztunk velük, de az óceánban láttuk őket úszni, úgyhogy igazából már megérte. És mindezek mellett van itt egy kis barlang is, a Cockroach barlang. Mindjárt megnézzük, hogy ott mi van bent. Elég vicces. Jó sötét van. Remélem nem fogok szarba lépni, mert elég úgy tűnik, hogy emberek ide járnak be pisilni, vagy éppen kakélni. Na mindegy. Na, és ott a vége. És már látom is a fényt az alagút végén. Nézzük meg, mi van a túloldalon. Oh! Na, én nem vagyok egy félős gyerek, de lemerném fogadni, hogy valami megfogta a hátamat, úgyhogy egy kicsit megijedtem, őszintén szólva. Itt vagyunk a Makapu kilátónál, megnézzük a naplementét. Igaz, hogy egy kicsit felhős, és a nap se itt megy le pontosan, de attól még nagyon szép színeket kéne, hogy lássunk. Úgyhogy nézzétek meg, milyen a kilátás. Miután megnéztük a naplementét, visszamentünk Waikikire, és még egy jó udonleves betoltunk a Marukame udonban. Lehet, hogy sorban kell állni, de megéri. És végül pedig a nagy kérdésre a válasz, hogy vajon megéri-e Hawaii-ra utazni, vagy csak túl van értékelve. És hát az én őszinte véleményem az ott töltött közel egy hét után, az az, hogy igen, abszolút megéri, viszont egy picit túl is van értékelve. Na de ezt hadd fejtsem ki egy kicsit bővebben. Ugyanis Hawaii tényleg gyönyörű. Tehát azok a tengerpartok, az az óriási, zöld, vulkanikus hegység tényleg nagyon egyedi, és már-már képes labba illőek. Viszont
Mindezek mellett őszintén szólva én annak a reményében utaztam át konkrétan a föld másik oldalára, hogy egy autentikus, kultúrában gazdag, gyönyörű szép trópusi szigetet fogok megismerni Hawaii-nak a személyében. Viszont a valóság ennél sokkal, de sokkal árnyaltabb volt. Ugyanis azt éreztem, hogy konkrétan az amerikaiak szinte teljesen elnyomják az eredeti polinéz kultúrát, és hát így inkább éreztem magam egy trópusi Miamiban, mint egy autentikus Hawaii szigeten. De ez csak az én saját véleményem. Ha ti jártatok már Hawaiion, akkor írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy ti hogyan éltétek ezt meg, ti éreztétek-e azt az eredeti Aloha Hawaii életérzést. Ha pedig még nem jártatok, akkor írjátok meg, hogy rajta van a bakancslistátok és hogy elmennétek-e Hawaii-ra. Mindeközben egyébként el is érkeztünk a videón végéhez, úgyhogy amennyiben tetszett ez a videó, kérlek dobjatok egy lájkot, és ha esetleg még nem lennétek feliratkozva a csatornámra, akkor iratkozzatok föl, hiszen folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal. Most pedig köszönöm, hogy velem tartottatok, és hamarosan találkozunk. Addig is, sziasztok! Eltörtem a kezem, úgyhogy jó lesz így szörfözni.